Szevasztok srácok, én Kristóf vagyok, és ebben a videóban unboxingolni fogunk egy Xiaomi Redmi 9-et, nem, az még nem is jelent meg, Xiaomi Redmi 6-ot. Már én vagy 5 percet pofáztam, amikor rájöttem, hogy a kamera lemerült. Na igen. Xiaomi Redmi 9. A 9-es megfogott. Nem, ami 6. Igen, ami már mögöttünk van. Aki szeretné, olvassa el. 12 megapixeles hátsó kamera, első 5 megapixeles 12 nanométer teres RAM, 5,45 colos, és van záró, vagy Face ID, vagy nem. Új lenyomat az. Na nézzük magát a készüléket. Kicsúszik ment a cuccból, igen. Arra ezt így. Kapunk egy használati útmutatót. Hogy hogyan használjuk a telefont, hát nem annyi az idő. Itt maga a készülék. Azért az érdekes, hogy fehér itt a telefon maga, és a hátulja kék. És egy kicsit iPhone-os beütése van. És ja, még ezen kívül kapunk egy adaptert, milyen cuccos. Amihez kapunk egy adaptert, meg egy... Mi? Meg egy töltőkábelt, és így spoilerezik, na mindegy. És kapunk egy töltőkábelt, ami csodálatosan van megoldva. Na, ezeket, amik nem kellenek, azokat visszatesszük, és visszaküldjük a feladónak. Na, így. Így. És akkor... Mi a szar? Csütörtök, azt mondjam már, csütörtök stúdió. Ezt a minden. Na, és akkor legyen egy közelebbi kép. Na és most kapcsoljuk be a telefont, Xiaomi. Igen, azt mondom, hogy amúgy itt van a hangszóró, nem itt van a hangszóró, ez mondjuk jobban van, mint mondjuk, amit majd fogtok látni Xiaomi Redmi 5-ről, unboxingot, amibe anyát. Ez itt ki lesz vágva amúgy, nem tudom. Nem fogok annyit vágni, na. Nézzétek így. Ugye azt, meg ezt. Ez egy Xiaomi Redmi 5 Plus, ez meg egy Xiaomi Redmi 6, ami ott van. És azért kettő közt van egy kicsit különbség. Amúgy a Xiaomi ezt megcsinálta volna, hogy nagyobb telefon lesz a Redmi 5-nél. Mert a Redmi 5 az... De van Redmi 6 Plus. Na bocsánat srácok, csak leállt a felvétel. Van Redmi 6 Plus, amit mondott a Márk. Na mindegy, de a 6 majdnem akkora, csak egy kicsit kellene nőnie. Kitesszük eső alá, azt izi majd megnő. Mindegy, ezt még eldobom, mert majd lesz unboxing róla. Amit, ha ezt előbb látjátok, akkor majd itt láthatjátok, nem? Vagy ott. Ott inkább. Na igen. Ja. Kamerája szerintem, amint
Várjál. Mint lehet látni, szerintem jó. Jó. Elég jó a kamerája. Ugye így van, nincs itt gomb, mint mondjuk a Samsung S5, meg ilyeneknél. És elhúzom, és már vannak letöltve, mert egy ideje már megvan, na mindegy. Na igen, ez lett volna a Xiaomi Redmi 6 unboxingja, ha tetszett, lájkolt, iratkozz fel, és itt volt velem Márk. Jó napot! És a videóját vagy itt, mit nem fogsz itt megtalálni, mert nem fogom betenni, majd a leírásban mindent megtalálhatok. Vagyis nézd meg a leírást, és a leírásban benne van a Márknak a linkje, meg talán egy link erről is. De nem, szponzorált videó. Na, tetszett, lájkot iratkozzatok fel, Kristóf voltam, szevasztok!